Sziasztok! Folytatva az előző témát, most tekintsük át a fő nézeteket és azok módosítását. A fő nézeteket a szabványos nézetek gombra kattintva találhatjuk meg, de ugyanezeket a parancsokat a szóközbillentyűvel is előhívhatjuk. Itt a nézetkiválasztó kocka kibekapcsolására is van lehetőségünk. A szabványos nézetekhez tartozik egy-egy gyors billentyű Ctrl 1-től 7-ig, a normál, más néven merőleges nézetet pedig a Ctrl 8-al érhetjük el. Egy sík felületre is alkalmazhatjuk a normál nézetet, de ha egy második sík felületet is kijelölünk, azzal meghatározhatjuk a normál nézet irányát. Ugyanis az a bizonyos második felület a nézet tetejére fog kerülni. A Ctrl szóköz kombinációval a nézetkiválasztó kockát jeleníthetjük meg, a hátsó oldalait viszont forgatás nélkül az Alt nyomvatartása mellett is kiválaszthatjuk. Ha a főnézeteket szeretnénk módosítani, akkor azt az irány párbeszéd ablakban tehetjük meg. Ehhez elég csak az egyik oldalt definiálni. Nyomjuk le a szóközbillentyűt, kattintsunk az általános nézetek frissítése parancsra, majd adjuk meg, hogy az aktuális nézet melyik főnézetet írja felül. Ez hatással lesz az összes többi nézetre is. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!